Sziasztok! Üdvözlök mindenkit! Ma a magyar kiejtés egy apró, de tényleg szuperfontos részletét fogjuk megvizsgálni, ami, higgyétek el, mindent megváltoztathat. Ez az egyik olyan dolog, ami a magyar nyelvet annyira magyarrá teszi. Szóval, íme a mai tervünk. Először is megnézzük, miért is számít annyira egyetlen betű hossza. Utána persze megtanuljuk a helyes kiejtést, sőt, mutatok egy fontos helyesírási trükköt is. Aztán mindezt megnézzük egy igazi párbeszédben, és a végén, hogy jön egy kis teszt, ahol kipróbálhatjátok magatokat. Na, vágjunk is bele! Oké, kezdjük a legelején. A magyar nyelvben a mással hangzó hossza nem csak valami kis apróság, nem. Ez teljesen meg tudja változtatni egy szó jelentését. Tényleg ez az egyik legelső és legfontosabb dolog, amit el kell sajátítanotok. Hogy értsétek, mire is gondolok, nézzük ezt az egyszerű kérdést. Ez a dolog itt a képen egy cselekvés, vagy valami, amit meg lehet enni. Nos, a válasz a kiejtésben rejlik. Na, most nagyon figyeljetek a kiejtésre. Az első szó megy. Rövid gyíhanggal. Halljátok? Megy. Például, a fiú a boltba megy. A második szó megy. Figyeljetek, hosszabb gyíhanggal. Megy. A kosárban megy van. Érzitek a különbséget? Egy rövid hang egy cselekvést jelent, egy hosszú pedig egy gyümölcsöt. Hát nem lenyűgöző? Rendben van. Most, hogy látjuk, mennyire fontos ez, nézzük is meg, hogyan kell ezeket a hangokat helyesen kiejteni. Ne aggódjatok, mutatok egy nagyon egyszerű módszert, amivel ez játszikönnyű lesz. Szóval, a kulcsfogalom, amiről beszélünk, az a hosszú mással hangzó. A legjobb, ha úgy gondoltok rá, mint egy hangra a zenében. Tudjátok, amit egy kicsit tovább tartotok ki. Ennyi az egész. Csak egy pici szünetet kell tartanotok a hangképzése közben. A fizikai különbség egyébként nagyon egyszerű. Egy rövid mással hangzó, mondjuk a t, az csak egy gyors érintés. T. Halljátok? A hosszú mással hangzónál, mint a t, viszont ott tartod a nyelved egy pillanatra. Töt. Na, próbáljátok ki velem. Mondjuk együtt. És most töt. Érzitek a különbséget a szátokban? Nézzünk egy másik nagyon jó példát erre. Itt van az, hogy épp, rövid pövvel. Ez azt jelenti, hogy sértetlen. Például, a pohár épp maradt. De ha a pőhangot hosszan ejtjük, épp, az már azt jelenti, hogy éppen most. Épp most érkeztem. Szóval a lényeg, hogy ez a szabály rengeteg mással hangzóra igaz, és teljesen más jelentéseket hoz létre. Rendben, menjünk is tovább a legfontosabb helyesírási szabályra, ami ehhez kapcsolódik. Ugye a magyarban vannak két karakterből álló mással hangzók is, mint a szö, csö vagy a jö. Na de mit csinálunk velük, ha hosszúak? Van egy nagyon egyszerű trükk. Ez a táblázat tökéletesen megmutatja a szabályt. A kétjegyű betűknél csak is az első karaktert duplázzuk meg. Tehát a széből sz lesz, mint a vissza szóban, a c-ből cs lesz, mint a meccsel szóban, a nyőből pedig nyínye lesz, mint a dinnye szóban. Ez egy nagyon-nagyon fontos írásbeli szabály, jegyezzétek meg. Hogy ezt még jobban megértsétek, hasonlítsuk össze egy kicsit az angollal. Az angolban, ha dupla betűt láttok, az általában nem jelenti azt, hogy hosszabban kéne ejteni a hangot. A summer szóban nem mondunk hosszú m hangot, ugye? A magyarban viszont a dupla mással hangzó egy parancs, egy egyértelmű jelzés neked. Hé, állj meg ennél a hangnál egy pillanatra, tartsd ki! Oké, elég volt az elméletből, vágjunk is bele a gyakorlatba. Most, hogy ismerjük a szabályokat, nézzünk meg egy rövid párbeszédet, hogy lássuk, hogyan is működnek ezek a szavak egy valós, életszerű helyzetben. Figyeljetek! Először csak olvassuk el az egészet lassan. Próbáljatok figyelni a kiejtésre. Szia! A boltba mész? Igen, szeretem a meglekvárt. Épp most vettem. Még épp. Ugye, hogy hallottátok a kulcsszavakat? Na, akkor most elemezzük is ki őket. Nézzük az első részt. Ebben az a legérdekesebb, ahogy két hangzásában nagyon-nagyon hasonló szó teljesen más értelmet ad a mondatoknak. Itt is van az első szópárunk. Méz és megy. A méz, a megy ige egyik alakja azt jelenti, hogy te mész, vagyis you are going. A megy pedig a finom gyümölcs, a sour cherry. Látjátok? Csak a hang hossza a különbség, de a jelentés ég és föld. Most pedig jöjjön a párbeszéd második kulcsmondata. Figyeljetek megint a kiejtésre, jó? Épp most vettem. Még épp. Na, itt van a másik szuper szópárunk.
Itt is tökéletesen látszik a szabály működés közben. Épp hosszan ejtve időt jelöl just now. Épp röviden ejtve pedig egy tárgyállapotát írja le intact, vagyis sértetlen. A lényeg tehát az, hogy a kiejtés közvetlenül kapcsolódik a jelentéshez. Egy pici hiba és már is félreértéshez vezethet. Rendben, szerintem eleget gyakoroltunk. Itt az ideje egy gyors, egyszerű kis tesztnek, hogy lássuk, mennyire sikerült megérteni a mai leckét. Ne aggódjatok, ez csak a játék kedvéért van. Akkor olvasom is a mondatot. Szeretem a lekvárt. Melyik szó illik a vonalra? Az A opció, a megy, vagy a B opció, a megy? Gondolkodjatok egy pillanatot. És a helyes válasz természetesen a B, vagyis a megy. A meglekvárt szeretjük, a gyümölcsöt, nem pedig a menni lekvárt. Ugye, hogy milyen logikus? Jöjjön is a második kérdés. Ez a vázapont nem tört el, melyik szó a helyes? Az A, az épp, vagy a B, az épp? És igen, a helyes megoldás az A, vagyis az épp. A vázas sértetlen, egészben van. Az épp szónak itt nem lenne értelme. Szép munka volt. Akkor foglaljuk össze nagyon röviden, mit is tanultunk ma. Először is a mással hangzó hossza a magyarban bizony jelentést hordoz. Másodszor a dupla mással hangzókat mindig, de mindig hosszabban ejtjük. Harmadszor a kétjegyű betűknél, mint a sz vagy a cs, csak az első betűt írjuk duplán. És a legfontosabb, hallgassatok nagyon figyelmesen, mert a különbség a beszédben rejlik. És végül egy kérdés nektek, ami remélem elgondolkodtat titeket. A ma tanultakon kívül milyen más magyar szópárokat ismertek, ahol egyetlen mással hangzó hosszúsága teljesen új értelmet ad a szónak? Gondolkodjatok el rajta, és keressetek új példákat. Köszönöm szépen a figyelmet, és találkozunk legközelebb. Sziasztok!